Jó estét kívánok! Pályán vagyunk című sportmagazinunkat látják. Mai adásunkban ellátogattunk az SKC otthonába, és az is kiderül, hogy mitől ötcsillagos egy futóverseny. Már is jövünk a részletekkel, tartsanak velünk! Már második alkalommal tartottak Balatonszemesen Balaton Parti futónapot. Ez a futónap az ötcsillagos kategóriába tartozik, hogy miért ötcsillagos? Nos, a pálya kijelölése, a frissítőpontok és nem utolsó sorban a táj miatt. Mi is ellátogattunk a futóversenyre és találkoztunk igazi ikonokkal is. Öreg tarisznya húzza a vállát, melyet vinni már alig-alig győz. Síron susog a nátszál utána, nyár végi úton, ott ballag az ősz. Fekete István Múlik a nyár című versével készültek a rajtra a Balaton partján a résztvevők. Majd hamarosan megkezdődött a visszaszámlálás. Bár a szervezők mindent megtettek azért, hogy a második Balatonszemesi Balatonparti futónap a legjobban sikerüljön, volt olyan körülmény, amellyel ők sem tudtak számolni. Nevezetesen a versenyt megelőző éjjel megérkezett széllel. Hajnalban az egész pálya nyomvonalát átnéztük. Voltak problémás területek, amiket most kivettünk a pályából, és átalakítottuk egy picit a nyomvonalat. Mitől volt ez problémás? Hát ugye mi vagy Balatonparti futónap, annyira közel futunk a Balatonhoz, hát ekkora szélbe kicsap a hullám, és elázott területeket azért azt kivettük. Szél ide vagy oda, ez a futókat nem annyira zavarta, sőt volt, aki fél távnál már meg is szabadult néhány ruhadarabjától. Levet köztél, ecsém! Mi a liba? Húzd fel ezt a pólót címbara? Meg fogsz fázni! Bár tudni kell Zolira, hogy -20-ba is így fut. A település vezetője szerint ilyenkor is kellenek a programok, és ők meg is tesznek mindent azért, hogy ősszel is minél többen érkezzenek a községbe. A nyári szezont is kimagaslónak értékelte. Tavalyi 68 millió forintos idegenforgalmi adó bevételt valószínűleg, hogy túl fogjuk szárnyalni, és ennek örömére tartunk különböző rendezvényeket pluszba. Hát azt tudtuk, hogy a futóverseny tavaly nagyon jól sikerült, most is 670 indulóval, ez ebben időszakban, ilyen szeles idő mellett szerintem nagyon jó Balatonszemesnek, a marketingnek jó, Szemes hírnevének természetesen, és hát múlt héten is tartottunk egy főzőverseny nagy sikerrel. Hát úgy szeretnénk, hogy Szemes minél elismertebb, minél központi helynek gondolnánk az idegenforgalmi szezonban. Még 40 perce sem dördült el a rajt, de a leggyorsabbak, mint ez a magas fiatalember már a cél felé nyargalt. Gyorsasága még a sokat tapasztalt műsorközlőt is meglepte. Alig bír előtted akárni a fiatalember, frissít a kerékpáron! Mi a liba? Ezt a 700-át célba érés! Gyenes Donát a 20 éves fiatalember, amilyen gyorsan jött, olyan gyorsan el is tűnt a kíváncsi szemek elől. Az ideje a szervezőket is meglepte, hiszen 36 perc 8 század másodperc alatt teljesítette a 10,5 kilométert. De a többi célba érkező sem panaszkodott, hiszen a lényeg az volt, hogy teljesítsék a távot. Közben próbáltuk kideríteni, hogy ki miért kezdett el futni. Ügyetlen voltam minden labdajátékhoz. És ez volt a legegyszerűbb, csak a lábamat kellett egyiket a másik elé tenni, és akkor utána mindig egy lépéssel több sikerült. És először csak rövid távokkal kezdett? Igen, igen. 1500-on meg 3000-en versenyeztem, aztán utána mindig nőtt a távolság. És ahogy korosodtam, úgy hosszabbodott. Én is rövid távokkal kezdtem, és aztán valahogy mindig egy kicsit többet akartam elérni. Úgyhogy most egy 30 kilométeres versenyre készülök, és ezek ilyen edzőmeccsek. Ez tulajdonképpen önmagunk legyőzése is egy kicsit ilyenkor, amikor teljesítünk egy ilyen viszonylag hosszú távon. Főleg azt hiszem, igen, igen, igen. És tényleg az nagyon ez a közhelyé vált mondás, hogy fejben dől el. Mert amikor már elfeledt a lábad, meg már tele van a hósipőd a távban, vagy esetleg a környezettel, akkor gondolsz, hogy motiválóra, és akkor meg tovább lenni. Addig körbefutották a perzót. Ilyenkor egyébként, ha látjátok, hogy a másik kicsit elkészült az erejével futás közben, bíztatjátok egymást egymás mellett? Igen, főleg amikor a fordítók után szembe jönnek, akkor gyakran sűrű meg, aki esetleg
tudom, látássérült, vagy a Suhany Alapítvány például sokat futnak, és akkor őket mindig nagyon megtapsoljuk és buzdítjuk. Szóval igen, szerintem ez igen. És hogy tetszett a balatonszemesi táj, a Balaton ilyenkor? Tetszett, néha főleg az északi partot ismerem, de ez is csuda jó. Ezeket tök sík. A befutók és már pihengetők között felfedezzük Iváncsics Pétert is, aki 15-szörös Ironman és nem utolsó sorban balatonszemes szülötte. Kihagyhatatlan a kérdés tőle is, miért jó futni? A társaság, meg hát ez a körítés. Tehát, hogy az ember végig megy, akkor egy önfeltöltődést kap, hogy abból jöhetnek a dolgos hétköznapok. Neked ez az, ami a teljes kikapcsolódás? Ilyenkor a futás, a bringa, az úszás, vagy most éppen csak a futás? Hát igazából az első kikapcsolódás a család, és akkor utána jön ez a hobbi. Amihez persze kell egy család, aki támogatja ezt az örültséget. De szerencsére ők is részt vesznek benne. De hát megfertőzted őket is? Nem, fordítva, még a gyerekek kicsik voltak, és ők fertőztek meg engem. Ez a helyszín, ezt gondolom, hogy talán különösen kedves a szívednek. Hát nekem igen, mivel itt nőttem fel, 14 éves koromig, minden napomat itt töltöttem. Azóta is rendszeresen vissza-vissza járunk, minden hétvégén nyáron barátok, család ide köt, hát ez egy nagyon jó, és a szívem meg nagyon kellemes, és nagyon, hogy itt futhatok, és egy ilyen jó verseny. Akkor lehet, hogy nem is vetted észre, hogy közben futottál 10,5 kilométert. Az a baj, hogy az utóbbi 3-4 évben kicsit lustára vettem a felkészülést, és azért éreztem, de nagyon jól éreztem magam. Tehát bíztatni a sporttársakat, közben beszélgetni, fiatal lányokkal, de ez teljesen jó. Család is futott veled, vagy most csak szurkoltak? Együtt indultunk a nejemmel és a keresztlányommal. Aztán, mivel én elkezdtem csajozni, ők ott hagytak, úgyhogy, de együtt futottunk, tehát mindenki, többen voltunk itt. Egy igazi élő legendába is belebotlunk, nevezetesen Szőnyi Ferencbe. Az 54 éves sportember, ultratriatlon világbajnok, és az idén másodszor teljesítette a Himalájában a 480 kilométeres, igen, jól hallják, 480 kilométeres távot, megdöntve tavalyi időeredményét 5 órával. Eredményeiről és természetesen a nyári indiai versenyről faggatjuk. Évek óta visszatérő vagyok az ultratriatlon verseny sorozatba. Utolsó versenyemen egy 5-szörös távú Ironman sikerült győzelemeskedni, mert a világkupán győztem Svájcban, augusztusban. Hát a plafon egy 480 kilométeres futóverseny volt a Himalájában júniusban, amit egyedüliként a világon immár másodszor sikerült teljesítenem. Miért vállalkozik valaki ilyesmire? Ezen most gondolkoztam itt a Balaton partján, hogy a szél majd felkapott, mikor futottunk szélnek szembe, hogy ha most egy fél maraton így odaveri az embert, akkor ha 26-szor ennyit kell futni, az vajon normális-e? Igen, mint látjuk, igen. De mi mozgatja ilyenkor 480 kilométert? Kimondani is rettentő sok, és a Himalája, hát azért nem optimálisak, én azt gondolom, ott a körülmények futáshoz. Én azt gondolom, hogy a pályafutásom, az életem, a sportpályafutásom azt mutatja, hogy egy különleges képességnek vagyok a birtokában. Nagyon jó dolog ezt kielvezni. Nem csak szenvedés van ebben, nem csak fájdalom, hanem egy fantasztikus életérzés is. Hát ugye én már harmadik alkalommal voltam Indiában, és alkalommal egy 333 kilométeres, tavaly 480, és most újból. Ez szinte elmondhatatlan. Nap mint nap kell róla beszámolnom, de tényleg a magas hegyi körülmények, az, hogy a folyamatos oxigén hiány, illetve ebben vagyok küzdelem, és a távok, az, hogy 480 km, a láthatatlan távolság, ez elképesztő mentális teher. Meg hát ez nem csak egyéni, nem csak az individuáról szól, hanem egy csapatmunkáról is szól. Egy olyan komoly csapatmunka van a hátam mögött, akik segítik a haladásomat, a táplálkozásomat, étel, ital, ruházat. Így gyakorlatilag 3-4 évszakkal küzdünk folyamatosan, egy napon belül is akár, lent a völgyekben 25-30 fokos szúró napsütés 2000-2500 méteren, majd a következő nap már fönt 4500-5000-5300 méter magasan, teljesen más körülmények között, mínusz 8-10 fokba, szakadóesésbe, ezek nagyon különleges körülmények, extrémen veszik igénybe az embernek a testét, és a lelkét és a mentális képességet is gyakorlatilag össze-vissza tör bennünket ez az állandó változás.
És hát emellett teljesíteni, ez egy nagyon-nagyon nehéz dolog. Voltak holdpontok a verseny során? Én viccesen szoktam mondani, hogy szinte csak, de egyébként nem, ha az ember tudatosan készül, akkor engem úgy áthat ez a flow érzés. Én kemény fél évet készültem erre a versenyre, a versenyt megelőzően különböző hosszú távú extrém versenyeken vettem részt a világ számos pontján, Argentinába, Horvátországba, Görögországba, nagyon sok helyen jártam az elmúlt évben, Izlandon például. Ezek mind-mind kovácsolják, kupálják az embert, ez egy olyan, mint egy japán penge, hogy minél többször izzítják fel, annál keményebb tud lenni. Gyakorlatilag egy nagyon kemény edzésmunkával, nagyon kemény év végére volt az a finish, a 480 kilométer, de egy óriási életérzés, ha már az ember tudja, hogyan megy, és tudja, mi az útja, és ráadásul sikeresen teljesíti egyetlenként a világon, ez egy nagyon jó dolog. Ez Indiában a Sejem út részeit futottuk meg, és gyakorlatilag az ősi kultúrával, az ősi történelmi helyekkel, magával az ősi úttal ismerkedtünk, és láttuk a lobogó zászlókat. Ezek olyan érdekesek, a távolságot, az időt, ezeket úgy összegyúrja az emberben, és a magasztos se felemelővé is teszi az embert, és emberek között vagyunk, úton találkozunk, vándorokkal is találkozunk, összférekkel, haladó karavánokkal is találkozunk, és nagy kíváncsi szemekkel nézik ezt az embert, hogy ez meg mi szél hurtja erre, hogy egy sportruházat, futás, hogy egyáltalán mi, és ez itt teljesíteni egy ilyen különleges versenyt, egész elképesztő, hogy Indiában, ott, ahol ők élnek, nem tudják ezt megcsinálni, amit én innen Európából. Ez egy nagyon jó dolog, és ezen nap, mint nap szembesülünk, szinte hősként tisztelnek engem Indiában, egy nagyon különleges tettet hajtottam végre, és én már másodszor, ugye ezt megint nem győzöm hangsúlyozni, hogy tavaly már igen, és az idén újból jobb idővel 10 óra, 8, 108 óra alatt teljesítettem a versenyt. Igen, lapot húzni 19-re, ez egy nagyon vakverő dolog, és nagy bátorságra val, de hát a rutin az összekovácsolja az emberben maga a versenyt. Azt mondják, hogy három a magyar igazság. Ez nagyon érdekes, hogy nem szabad mindenre általánosítanunk. Jövőre is vannak tervek, és úgy gondolom, hogy a Himalája az még vár mindig. Vannak más célok is az életben. Nagyon sok időt vesz igénybe a fejkészülés, és ugye említettem volt, hogy nagyon extrém fejkészülési időszakot hajtottam végre, de rengeteg időt elrabol az embertől. Egy kicsit, mintha másfelé vágyna a szívem, én a száguldás szerelmese vagyok, és nem csak futva, hanem kerékpáron is. Ugye augusztusban már egy ultratriatlon, nekem az ultratriatlon volt a best of, én világbajnok lettem, összetett világbajnok, világcsúcsot tartottam évekig. Ezek úgy visszatérő emlékek, és az idén még novemberben New Orleans, Amerikába megyünk, és egy tízszeres távú Ironman-t szeretnék teljesíteni, vagy megnyerni, ki tudja. Nagyon jó állapotban vagyok, nagyon kemény felkészülés, nagyon kemény év. Úgy gondolom, hogy ez még úgy, mintha benne lenne a tarsolyban. Jövőre meg, mintha kerékpár, a száguldás. A triatlonban is én a kerékpárt szeretem a legjobban, az igazi száguldás, az öröm, amikor ráül az ember a biciklire és a szélre, ez fantasztikus dolog. De lehet, hogy egy részakosz Amerikát átszelő hosszú távú verseny 5000 kilométerre az, ami engem jövőre vonz, meglátjuk. Szőnyi Ferit hallgatva talán sokakban felmerül a kérdés. Miért feszegetjük folyamatosan saját teljesítőképességünk határait? Miért jó futni? Ez egy olyan érzés, amit nem lehet elmondani. Hát igen, érezni kell. Oda kell állni, futócipőt húzni, aztán tolni a kilométereket. A célba érkezés pillanata az olyan, amit az ember felidéz, akkor azt mondja, hogy ha lassan is, vagy öregesen, ugye, hogy P-mobil öregesen, ahogy jól esik, de akkor is ezt át kell élni. Üresek a lelátók, illetve üres a játéktér is az SKC sportcsarnokában, de természetesen nem marad ez sokáig így, hiszen ma este, ezekben a percekben már vendég szerepel az Esterházy SC-nél az SKC csapata. Készítettünk egy rövid összefoglalót, hol is tartanak most a lányok 5 fordulóval a bajnokság megkezdése után. 5 forduló után a tabella 3. helyén áll a Siófok KC csapata.
A keret alaposan kicserélődött a nyár folyamán, sok az új játékos, és mint arról már korábbi adásunkban is beszámoltunk, új az edző Tórod Vármoán személyében is. A Párduc lányok alaposan bekezdtek a szezon elején, magabiztos sikert arattak hazai pályán a DVSC ellen, de idegenben az Újvárost is magabiztos 6 góllal verték. Majd jött a fekete leves, hiszen a harmadik fordulóban az egyik örök rivális, a Vác érkezett a balatonparti városba. Utólag bebizonyosodott, hogy volt mitől tartania a lányoknak, hiszen a 2 pontot nem sikerült itthon tartani. A Vác ugyan csak 1 góllal, de jobb volt azon a napon. Nem sok idő volt az elemzésekre, hiszen egy hét múlva következett a másik rivális, az Érd személyében, és azt a Párduc lányok is tudták, hogy Szabó Edina és csapata tud meglepetéseket okozni. Ez azonban most elmaradt, nagy arányú hazai siker született, 12 góllal voltak jobbak a balatonpartiak Pest megyei ellenfelüknél. A mérkőzést követően a játékosok és a szakvezetők is értékeltek. Köszöntöm a sajtótájékoztató résztvevőit, a Kántai Női Kézilabda Liga negyedik fordulójának rangadóján, Siófok Érd 34-22. Először is Szabó Edinát kérdezném, hogy hogyan értékeli a mérkőzést. De először is szeretnék gratulálni az ellenfélnek, ma jobbak voltak nálunk. Sikert kívánok nekik a jövőben. A saját csapatunkról annyit szeretnék mondani, hogy azt mondtam az öltözőben, hogy valahogy küzdöttek, azzal én azt gondolom, hogy az rendben volt. Az, hogy ilyen nagy lett a különbség, annak azért nem örülök, a második fél időben lett volna lehetőségünk arra, hogy közelebb maradjunk az ellenfélekhez, ez nem sikerült. Ez menni akartak, volt akartak lőni, én ezért sose fogom őket bántani. Most ez ma nem sikerült nekik. A védekezésünk az nem volt igazán a második fél időben hatékony, bár sok mindennel próbálkoztunk. Én azt hiszem, hogy várjuk, hogy visszatérjenek az embereink, és aztán megpróbáljuk összerakni itt a játékunkat. De még egyszer azt szeretném mondani, hogy a nagy különbség ellenére én nagyon sok pozitív dolgot láttam ezen a mérkőzésen. Jól küzdöttek az embereink, mindenki játék lehetőséget kapott, és egy komoly tapasztalattal gazdagabbak vagyunk, mert egy csomó olyan játékos volt, aki ilyen nagy hőfokú mérkőzésen kulcs szerepet még nem játszott, már ez is megtörtént, úgyhogy túlestek a tűzkeresztségen. First of all, congratulations to Siófok. They were today really good. Gratulálok a Siófoknak, nagyon jól játszottak ma. Az első fél időben remekül kezdtünk és jól játszottunk, de aztán a második fél időben vesztettünk a koncentrációnkból, és nem sikerült megvalósítani, amit szerettünk volna, úgyhogy ez most így sikerült, de most elmegyünk egy hét pihenőre, és utána újult erővel térünk vissza. We waited 10 days to get back after this disaster we had here against Vác, and I think that the match showed arra, hogy újra pályára léphessünk a Vác elleni szörnyű meccs után, és nagyon sok dű és bizonyítási vágy volt bennünk, hogy megmutassuk tele, hogy mire vagyunk képesek. Remek kapus teljesítményünk volt, nagyon jó volt a védekezés, és hát nagyon-nagyon tiszteltük egyébként, és tiszteljük az Érd csapatát, és ehhez mérten próbáltunk felkészülni belőlük, és tényleg 100%-ot nyújtani, úgyhogy köszönöm nekik is a meccset, és örülök nagyon. But I think it's a little bit the part that we were waiting, and we know that they are very strong. So thank you for the match to you as well. So, but we had a lot of anger in us since the Wednesday 10 days ago. So. Én is nagyon köszönöm a mai mérkőzést, nagyon nagy élmény volt számomra, és igazából a győzelem kulcsa az volt, hogy pontosan meg tudtuk valósítani azt, amit gyakoroltunk, és olyan nyomást tudtunk rájuk helyezni a védekezésünkkel, hogy több labdát is vesztettek, és ennek köszönhetően történt az, hogy ilyen arányban sikerült nyernünk. Thank you. Yeah, thank you. Good luck. Thank you, and see you later. Good luck. Good luck to you as well. Good luck.
Az ötödik fordulóban a Békés Csaba fogadta a Párduc lányokat, és úgy tűnik, ők vitték magukkal a korábbi formájukat. 30-25-re nyerték az idegenbeli mérkőzést. Pihenni azonban nincs túl sok idő, hiszen hamarosan EHF kupa mérkőzés vár a siófoki lányokra. Az ellenfél pedig nem más, mint az a Vác, akinek egyszer már sikerült a nagy magabiztossággal játszó Párduc lányokat térdre kényszeríteni. A hazai mérkőzés időpontja október 20-a. Ennyi fért mai sportösszeállításunkba. Természetesen két hét múlva jelentkező műsorunkban beszámolunk arról is, hogy hogyan meccselt egymással az EHF kupában a két örök rivális, a Siófok és a Vác együttese. Ne feledjék, addig is csak sportosan!